Jó napot kívánok! Vámospécsről érkeztünk, Gál Zoltán vagyok. A cégünk a Gaál Étrend Kft. Érdekes lehet itt a videón bemutatott gépek munkájából kifolyólag, hogy miért étrend. A cégünk alapvetően vendéglátásra alakult, de édesapám is, illetve jó magam is vízügyes szakemberek vagyunk, és ezért vízi létesítmények fenntartásával, karbantartásával foglalkozunk, legfőképpen belvízcsatornák, halastavak, hullámterek, növényzet, bozót, nád sásírtásával, mint amit itt is láttunk. Hál' Istennek az elmúlt években a vállalkozásunk erősen felfejlődött géppart tekintetében, és szükségünk volt adapterek vásárlására is, ezért szétnéztünk az úzópiacon, és az Agrohof Kft-t is felkerestük. Elég széles palettában mind függesztett, mind hidraulikus úzókat forgalmazott, és kettőt tudtunk is választani. Úgy éreztük, úgy láttuk, úgy tapasztaltuk, hogy árérték arányban viszonylag jók, stabilak, masszívak, és hosszú távon üzemeltethetők, gazdaságosan üzemeltethetők. Mi a gép védelme miatt vettük ezt a zárt tengelyt. Úgy gondolom, hogy ugyanúgy le tudja zúzni azt, amit le kell, viszont nem szívja be ezeket a nagyon nagy csonkokat, fadarabokat nem szívja be. Gyönyörű szépen keresztül megy rajta, és nincsen törési veszély. A másik dolog meg az, hogy azért vettünk lengőkéses, mert nem csak kemény szárú növényzet van, hanem van lágyszárú is benne. És van, amikor azt mondják, hogy nem csak a cserét kell leírtani, hanem a teljes egészet, a sásnálat is. És a lengőkéses szépen el tudja dolgozni a sásnálat is, ami a fix fogas, az meg csak tépi, gyakorlatilag olyan szákás marad csúnya. Jelen pillanatban Körös-Szakál és Körös-Szegapáti határában vagyunk a Csente-Szakáli 3-as csatornán. Itt végzünk cserje bozótírtást, illetve a kivágott fák gajainak lezúzását, leaprítását. Két gépet vásároltunk, egy Belafer típusú erdészeti százúzó adaptert, amit egy Fiat Kobelco lánctalpas kotrón üzemeltetünk, illetve egy Delta X 230-as függesztett erdészeti százúzót, amit egy Zetro Crystal hajt. Jó tapasztalataink vannak ezekkel az eszközökkel kapcsolatban, kemények, masszívak, elég költséghatékonyak. Bízunk benne, hosszú távon is megfognak ezek, meg fogják állni a helyüket. Immáron egy olyan 3 hónapja használjuk őket szinte napi használatban. Eddig szinte jelentős, a karbantartáson kívül jelentős meghibásodás nem történt, hál' Istennek.